volt csapatában. Most valamelyikük megszerezhette volna a vezetést. Sándor volt az önzetlen, hiszen ott hagyta a korongot, de szépen védett Bernei. Mindenesetre Hegyi, akinél most van a korong, nagyon nagyot hibázott annál a jelenetnél. Dragomir, a Ferencváros csapatkapitánya, és kipattan a korong. Maradt tehát a 0-0, 1 perc 50 másodperc telt el a mérkőzésből, és 1 perc 2 másodperc van még hátra Horváth Csaba büntetéséből. Horváth Csaba is volt ferencvárosi, 5-szörös bajnok a zöld-fehér csapattal. Kangyal Sándor, Szilárd, Ancsi László és Szilasi megfordult a zöld-fehér együttesben valamikor. Marin véd. A másik oldalon a Ferencvárosnál egyébként Hegyi éppen a nyáron szerződött vissza az Alba Volántól a Ferencvároshoz, és Faragót is a fehérváriaktól igazolta le a fővárosi csapat. Úgyhogy bőségesen vannak ismerős játékosok a két csapaton belül. Sommer. Kint volt tehát Les. Még 34 másodperc a büntetésből. Az Alba Volán Riceland nem csak a jelenlegi listavezető a bajnokságban, hanem a kupa védője is, hiszen az Alba Volán nyerte a legutóbbi kiírást. Majd néhány szó, hogyha lesz egy kis szünet, akkor természetesen beszélek az előző szezonról, a Magyar Kupa eredményeiről. Most azonban nézzük a mérkőzést, hiszen bármikor történhet érdemleges esemény. Most például Rajz Attillát sodorták el, és a fehérvári nézők kiállítást reklamálnak. Ez azonban elmaradt, már csak 13 másodperc. Úgy tűnik, kihagyja az első emberelőnyös szituációt a Ferencváros Whirlpool. Csibi a bajnokságban nagyon megy neki, és közben kiegészül az Alba Volán. Csibi, Bernei, és még egyszer ő neki kell védeni. Óriási bravúr volt, Ocskai duplázott egyébként. Hát Csibi a kupában is beköszönhetett volna. Most azonban már a Ferencváros helyzete lett volna, ha nem Les. Itt van még egyszer Bernei bravúrja, az egyik, mert hogy kettőt is bemutatott pillanatokon belül. Azért mondtam, hogy jól megy Csibinek, mert a legutóbbi 4 bajnoki mérkőzésen 6 gólt ütött. Úgyhogy valóban szenzációs formában van a fehérvári csatár. Horváth Csaba. Márin mutatja, hogy kit indítson. A székesfehérvári idegen légiósok közül Timofejev maradt ki a mai mérkőzésen. Tehát Vov, Medvegyev és Márin található a pályán. Bernei. 5 éven keresztül egyébként a kupaküzdelmekben nem játszhattak külföldiek, direkt a kupát ugye a bajnokság végére hagyták, és akkor már a fiatal tehetségeknek szavaztak bizalmat az edzők. Ebben az idényben újra játszhatnak az idegen légiósok is, és a fehérváriak kihasználják a lehetőséget. Kilátszás viszont, mint mondtam, inkább a magyarokra számít ezen a mérkőzésen. Nagyon sűrű a program, hiszen említettem, hogy bő 2 hét alatt le kell játszani a 6 csoportmérkőzést a Magyar Kupában, és természetesen emellett a bajnokság sem szünetel, úgyhogy érthető, hogyha egy kis szünetet is adnak néhány játékosnak az edzők. Hegyi. 4 perc telt el a mérkőzésből, 0-0. Talavári nem tudott a koronghoz férni. Túlütés, tilos felszabadítás, mindkét kifejezés használatos, ugyebár az angol icing, jegelés. Ezt az időszakot használják fel a csapatok arra, hogy új sorok érkezzenek. Szóval az előző Magyar Kupa kiírásról április 17-én játszották az elődöntőket, természetesen a 4 legjobb magyar csapat jutott oda. Az Alba Volán 8-0-ra győzött az Újpest ellen, a Dunafer pedig 5-1-re verte a Ferencvárost, és a döntőben az Alba Volán 4-2-re győzött a Dunaújvárosiak ellen, visszavágva a bajnoki döntőben elszenvedett vereségért. Vov.
vette át rosszul. Vov. Dragomir. Kaszala. Felpörgő korong és bedobás következhet. Buli lesz 4 perc 50 másodperc elteltével. Marin, aki fantasztikus védéseket mutat be a magyar bajnokságban, 13 mérkőzésen mindössze 28 gólt kapott. A mérkőzés játékvezetője egyébként, róluk még nem beszéltem, Oltyán József, a 2 vonalbíró, Barabás Miklós és Stadler Ferenc. Remélhetőleg nem lesz probléma, bizonyára tudják, hogy az Extraligában 2 problémás meccs is volt. Mindkettőben a Dunafer volt érintett, és mindkét itt látható csapat is. Tehát egyszer az Alba Volánnak nem adtak meg egy gólt az utolsó másodpercekben, a Ferencváros pedig le is vonult a jégről a legutóbbi Dunafer elleni bajnokin. Marin. Elég töredezett a mérkőzés, egyelőre nem alakult ki. Folyamatos játék, és még gólt sem láthattunk, tehát 0-0 az eredmény. Ocskai. Nagyon ügyes csel, Ocskai még mindig visszateszi lövésre. Horváth Csaba és Ocskai szúrt bele, de mellé ment. Svasznek. Tóth, ő például egy olyan fiatalember, aki a bajnokikon nem játszott eddig, és gól! Vezet a Ferencváros együttese. 5 perc 39 másodperc telt el a találkozóból. Vezetnek tehát a vendégek. A gólszerzők is. Kis Gábor. Öt perc 39 másodperc telt el a mérkőzésből, és 2 fiatal játékos a jelek szerint meghálálja Milán Stasnak a bizalmat. 1-0-ra vezetnek a vendégek, és ez eddig meglepetés, persze még nagyon sok van hátra a mérkőzésből. Gebei, Bernei. Egy rossz korong, amit elcsípnek a fehérváriak. Bernei elfekszik, és nem sikerül föl emelni, viszont ellökik a ferencvárosiak a kaput. A kérdés csak az, hogy szándékosan, vagy véletlenül mozdult el. Itt látható még egyszer. És ezek szerint szándékosnak minősítik azt, hogy Hegyi elmozdította a kaput, ezért büntetése 2 perces kiállítás. Egyenlítési lehetőség előtt tehát az Alba Borán Riceland csapata. Talavári nem érte el a pakkot. Ancsin László inkább visszafordul, hogy fölálljon a csapata. Gebei, Bernei, ez könnyű zsákmány volt neki. Említettem már, nincsenek a légiósok. A Ferencvárosnál egyébként is sérült a szlovák kapus Dragán, tehát Bernei védett az utolsó bajnokikon is. Viszont nincs a bajnokságban góllövőlistát vezető 11 találattal legjobb Svitek. Ő tehát azért komoly vérveszteség a Ferencvárosnál, és Szedlák, a hátvéd, a harmadik idegen légiós, aki szintén nem játszik ma. Kangyal! Marad az 1-0 a Ferencvárosnak egyelőre. Itt most meleg pillanatokat élnek át. A zöldfehérek, nagyon nyom az Alba Volán Riceland. Gondolom őket is fölpaprikázta a kapott gól. Bernei, Kangyal lőtt megint. És ezt most megtarthatja a Ferencváros. Sommer, mennek a másodpercek ezzel is. 1 perc még hátra van Hegyi büntetéséből. Az emelés nem sikerült Palkovicsnak.
A Ferencváros már kihagyott ma egy emberelőnyt. Kíváncsi vagyok, mire jut az Alba Volán. Palkovics. Ocskai. Kangyal. Ocskai csalja a távolságot. Sikerül bejátszani a még nagy játék, és visszaért Bernei. Óriási bravúr volt. Palkovics egyenlíthetett volna. Hihetetlen. Talán nem is találta el tökéletesen a korongot, ettől függetlenül nagyon nagy bravúrral védett. Itt próbál visszakapaszkodni, és sikerrel járt. Még 24 másodperc az emberelőnyből. Ez most mellé ment, de borzasztóan tüzelnek a fehérváriak. Dragomir zavar, Kangyal megy közelebb a kapuhoz, és Berneiben hal el. Megint a lövési kísérlet. Ezúttal Medvegyev próbálkozott. Alaposan belövik Berneit, nem panaszkodhat a munkanélküliségre. Ez most középre jött, és ott is állt a kapus. 8 perc telt el a mérkőzésből. Alba Volán Iceland Ferencváros Whirlpool 0-1 a Medikor Magyar Kupa B csoportjának első mérkőzésén. Rajz Attila. Bernei megint, ismét nem tudták mellette fölemelni, és kiegészül a Ferencváros, visszajött Hegyi, tehát az Alba Volán is kihagyott egy emberelőnyt. Rajz. Bernei. Boffó várta meg az óvodás csellel megetetni, hogy körbekorcsolyázott, és a másik oldalon szerette volna bepaskolni a korongot. Most pedig már van túlütés, hiszen azonos létszámmal vannak a csapatok. Egy 0-ra vezet tehát a Ferencváros kis találatával. Itt látható még egyszer Bernei utolsó védése. Kis a bajnokságban még nem szerzett gólt, most a kupában eredményesnek bizonyult, és azért is érdekes, mert Kis Gábor, az Alba Volán Iceland edzőjének, Kis Tibornak az egyik fia, tehát a papát is bizonyos fokig megtréfálta most. Ezzel a góllal vezet az FTC. Hegyi. Nagyon bizonytalan, már a második nagy hibája, és Zalavári lőtt kapufát. Lehet, hogy csak az oldalsó vasat érintette, de nagyot csatant, az biztos. Sokkal több az Alba Volán helyzete, mégis a Ferencváros vezet. Érdekes mérkőzés eddig ebből a szempontból. A másik horvát Balázs a fehérváriaknál. Ő már a 93-as Magyar Kupa győztes csapatban is ott volt a fehérváriaknál. Csibi. Ocskait szerette volna megjátszani, egymásra várt kapus és védő. Ocskai. Gól! Sikerült az egyenlítés Palkovics góljával. Addig nyomott a fehérvári együttes, hogy ezt már nem lehetett kibírni. 10 perc, 1 másodperc telt el. Ocskai gólpasszából tehát Palkovics volt eredményes, 1-1 az eredmény. Palkovics a bajnokságban 10 gólt ütött, most a kupában is beköszönt. Kaszala. Ő is meglódult az utóbbi időben, hiszen az Újpest elleni mérkőzésen az ő 2 gólja nagyon nagy
segítségére volt a csapatnak abban, hogy nyert a Ferencváros azon a mérkőzésen 5-4-re. Dragomirt nem sikerült megjátszani, Kaszala megint Dragomir felé, és megpattant egy védőn. Nem éri el Salamon, lehet cserélni. Jó iramú találkozó, 11 perc telt el a mérkőzésből. Egyelőre úgy tűnik, hogy felszívta magát az FTC, az idegen légiósok nélkül is, valóban úgy tűnik, hogy bizonyítani szeretnének a magyar játékosok. Cvikovszki, aki a Mac Népstadion csapatába lett kölcsönadva, hogy így fogalmazzak, szóval odaadták kölcsön, de most visszahívták a Fradihoz, a junior világbajnokságra készül, és komoly csapatok ellen is játszania kell. Tóth nagyon szép gólpasszt adott az első ferencvárosi találatnál. Bernei. Szilasi próbálkozott. Perc 40 másodperc telt el, ez nem volt nehéz korong a ferencvárosi kapusnak, ennél már sokkal nagyobbakat is védett a mai nap folyamán. Rakontátlankodik az egyik lámpa, nem tudom látni a képernyőn, remélem nem lesz semmilyen technikai baki. Majoros. Hodor és Horváth Balázs küzdelme a palánk mellett. És tilos felszabadítás. Visszakorcsolyázhatnak a csapatok a fehérváriak harmadába. A bajnokságban eddig nem sok babér termett a Ferencvárosnak az Alba Volán Iceland ellen, hiszen 6-2, 4-2, 8-5, ez mind fehérvári győzelem, és mindössze egy 3-3-as döntetlen tudott kicsikarni az FTC Whirlpool. Ez tehát mindenképpen a fehérváriak mellett szól. Ugyanígy említhetnénk a hazai pályát, az idegen légiósokat, és a legutóbb mutatott formákat is, bár a Ferencváros feljövőben van, ezt erősítette meg Milán Stas, a csapat szlovák edzője. Azt mondta, kezdi megérteni a csapat, hogy mit szeretne tőlük látni. Nagyon nehéz taktikailag úgy összerakni az együttest, ahogy szeretné, és most nézzük közben Palkovicsot, Bernei véd. A második gólját is beüthette volna Palkovics Krisztián, ehelyett marad az 1-1. Horváth Csaba. Kangyal, aki 1997-ben volt tagja a Ferencváros bajnok csapatának. Ocskai, nagy passz lett volna, nem jött össze Rajznak. Elakad a bíróban. Sommer korcsolyájáról pattant másfelé. 13,5 percet tart a mérkőzés, 1-1 az eredmény. Vov. Vov szépen húzta vissza. Gól! Szilasi! Egy korcsolyáról pattan tovább, azt hiszem Medvegyev volt az, és a befejező Szilasi. Kettő egyre megint vezet, pontosabban most először vezet az Alba Volán Iceland. Igen, Medvegyev. Medvegyev tette tovább a korcsolyával, és Szilasi egészen közelről belebökött, így lett gól. Meg lett tehát az eredménye a nagy hajtásnak. Itt azonban a másik oldalon is egy helyzet, Marinnak van dolga. Hosszú idő után először kellett rátenyerelnie a korongra. Óriási offenzívát
offenzívát indított az Alba Volán Iceland a Ferencváros vezető gólja után, és sikerült megfordítaniuk a mérkőzést. Itt van Marin védése. Majoros volt a bulinál, ő is nyerte meg, és ő is küzd a továbbiakban. Majoros! Nem sikerült a kapu felé jutni a Fodornak. Fodor. 14,5 perce tart a találkozó, 2-1-re vezet az Alba Volán Iceland, Zalavári. Faragó. Horváth Balázs. Sándor Szilárd, aki óriási húzavona után, 2,5 hónapig tartó viták után került a Ferencvárostól a fehérváriakhoz. Faragó. Nagy Zoltán. Csibi. Bernei. Nagy Zoltán volt ott mellette, a ferencvárosiak 10-es számú játékosa, de megúszta. A Ferencvárosnál, ahogy elnézem az összeállítást, Nagy Áron is hiányzik, tehát ő sem szerepel a mai mérkőzésen. Ocskai és Dragomir. Bernei tulajdonképpen a botjával ütötte ki a labdá, a korongot, ezért nem ment be az a kapuba. 15 perc, 21 másodperc telt el a találkozóból. Megint Ocskai és Dragomir bulia. Kangyal, nagyon gyötri Sommer. Horváth Csaba, nem jöttek a társak, Kaszala viszont ott volt. Nagy Zoltán. Ocskai veszti el. Sommer csak nem tudta maga elé tenni. 4 perc van még hátra az első harmadból. A Magyar Kupa első fordulójában a B csoportban 2-1-re vezet az Alba Volán Iceland az FTC Whirlpool ellen, és Palkovics szép szóló után csúnyán mellé lőtt. Sommer elvéti. Kangyal. Sorcserék mindkét csapatban. Vov. A kis orosz csapat egyik lelke, nagyon nagy esze van ehhez a játékhoz. Medvegyev, aki éppen Vov segítségével került a csapathoz. Vov. És Bernei. Szuna Gábor lőtt messziről, a két Szuna testvér közül, Roland és Gábor közül a 28-as számú fehérvári. Bernei korcsolyázik ki, ez elég kockázatos, de visszaér végül is. Szilasi adja Rajznak. Nem, Szilasi volt. Mindenkit megtévesztettek. Sikerült még engem is. Tóth. Marin. Vov. Rajz. Tiszta helyzet volt. Bernei is látta a korongot. Kettő és fél perccel az első harmad vége előtt 2-1-re vezet az Alba Volán Iceland. Botjával
még biztosított Bernei, de ott volt a lábvédője is. Ancsin László, de szépen csinálta. Megnyerte a bulit és rögtön kapura ütötte. Szintén tagja volt a Ferencváros 1996-97-es idényében bajnokcsapatnak. Hegyi nem ér el a korong Majoroshoz. Jobb az Alba Volán Iceland egyelőre, nem csak az eredmény, hanem a mutatott játék alapján is többet birtokolják a korongot, több a helyzetük, de a Ferencváros ettől függetlenül jól tartja magát, és tartalékos összeállításban is méltó ellenfél. Így lehet talán összefoglalni az első harmad eseményeit. No persze még mindig van 2 perc. Hegyi próbálta megállítani Zalavárit. Faragó egy szép csel után. Jó a korong. Gólhelyzet Fodor. Marin. Ez nagyon nehéz lehet egy kapusnak. Sok védeni valója nincs, viszont utána be kell mutatni egy bravúrt. Zalavári. Fodor. Faragó. Így lesz. Ezután a mérkőzés után a kupában, legközelebb december 2-án lesznek találkozók, akkor a Ferencváros a győri Arvitesét fogadja, az Alba Volán Iceland pedig a Mac Népstadionnal játszik idegenben. Nézzük most Sommert. Dragomir. Marin nem fogta meg, így még mindig a Ferencváros akcióját láthatjuk. A harmad utolsó perce talán lehetett hallani a hangosan beszélő közlését. Egy óriási esés Dragomir. És indulhat az Alba Volán Iceland. Létszámfölényben a támadók. Csibi. Ocskai óriási gólt ütött. Megnézte, és abszolút tudatosan. Gyönyörű gól. 19 perc, 17 másodpercnél Ocskai Csibi gólpasszából. 3-1 tehát az Alba Volán Iceland javára. Az az Ocskai, aki az Extraligában vezeti a kanadai táblázatot 9 góllal és 10 gólpasszal. Szenzációs megmozdulás volt. Létszámfölényben vezethették rá a ferencvárosi védőkre a korongot, és ki is használta ifjabb Ocskai Gábor. Hát fölbőszítették az oroszlánt, akár ezt is lehetne mondani, azzal, hogy a Fradi vezetett, rákapcsolt az Alba Volán Iceland. Eladta Szuna Gábor. Tóth nem vihette be, hiszen egy ferencvárosi támadó bent korcsolyázgatott a harmadban. Marin. 20 másodperc van még hátra az első harmadból. Tóth eddig nem okoz csalódást a teljesítményével. Az Újpesttől igazolták egyébként a ferencvárosiak. Rajc. És vége az első harmadnak. Tehát a Ferencváros szerzett vezetést a 6. percben kis találatával, aztán sorrendben jött Palkovics, Szilasi és Ocskai, és így az első 20 perc után 3-1-re vezet az Alba Volán Iceland. Arányban vezet az első harmad után a Medicor Magyar Kupa B csoportjának első találkozóján az Alba Volán Iceland a Ferencváros Whirlpool ellen, és a székesfehérváriaknál kapuscsere történt. Kis Tibor Rajc Tamásnak ad bizalmat, tehát lejött az orosz vendégjátékos Alexander Marin, és Rajc Tamás áll a kapuban, kétszeres válogatott, 24 esztendős kapus, és most szólal meg a duda, amely jelzi hivatalosan
a szünet végét, tehát folytatódhat a találkozó. A végén nagyon lendületbe jöttek, már mint az első harmad végén az Alba Volán Iceland játékosai. És most érkezik még két játékos, Palkovics, illetve Kangyal, hogy megfelelő létszámban legyenek a fehérváriak. Dragomir és Ocskai, közülük egyelőre Ocskai lehet boldogabb, aki az első harmad utolsó percében egy nagyon szép gólt ütött, azzal lett 3-1 a székesfehérváriak javára. Ocskai. Egészen távolról. Horváth Csaba. Csibi teszi vissza. Ide-oda pattog a korong, Kangyal, ez most nagyon szép előkészítés volt. És Bernei véd. Éles szögből Ocskai próbálkozott. Jönnek az új sorok, ilyenkor mindig be kell járatni az elgémberedett tagokat, és újra játékba kell lendülni. Fodor várta a les határon a korongot. Horváth Balázs, nagyon rosszul, Majoros. Fodor. Ancsin László, a 91-es. Tiszta helyzet, Sándor Szilárd. Oda bökött még a botjával Fodor, ezért nem jutott kapu felé a lövés. Említettem már az első harmadban ezt a Sándor sztorit. Augusztus 1-én jelent meg a Nemzeti Sportban, hogy az Alba Volánhoz igazol Sándor Szilárd. Másnap Mihók Béla, az FTC szakosztály elnöke azonnal közölte, hogy még élő munkaszerződése van a Ferencvárossal, szó sem lehet róla. Arról is szó volt, hogy az OTSH-hoz fordulnak, és végül október közepén a két klub megegyezett, hiszen a játékosra a válogatottnak is szüksége van. Senkinek nem lett volna jó, hogy a Sándor Szilárd nem játszhatott volna. Vov. Szilasit szerelte Kis, a ferencvárosiak egyetlen góljának szerzője, és most is nála a korong. Hidasi rontotta el. Medvegyev. Ütközés a palánknál, Rajz Attila. Most már kell mondani a keresztnevét is, hiszen Tamás áll a kapuban. És kipattan a korong kisbotjáról. Ugyanígy kezdődött az első harmad is, emlékezhetünk rá, sok volt a buli, a játék megszakítás, aztán belelendültek a csapatok, és igen, élvezetesre sikerült az első harmad második fele. Pontosabban úgy vehetjük azt, hogy az 5. perctől kezdve a következő 15. Most 2 perc 10 másodperc telt el ebből a harmadból, és 3-1-re vezet az Alba Volán Iceland. Horváth Csaba kapott egy hatalmasat Dragomirtól. Bernei. Kangyal. Szép korong. Palkovics. Most úgy álltak fel a fehérváriak, mintha emberelőnyben lennének. Csibi. Nagy Zoltán választja el a korongtól. De kiütni egyelőre nem sikerül, Kangyal tartja bent. Most bajban a Ferencváros, Bernei. Palkovics lövését spárgázta ki. Horváth Csaba. Ismét erősödő fehérvári fölény. Nagy Zoltán. Palkovics. Rövid. Dragomir.
szeretné beforgatni, és ott volt Rajsz Tamás. Maradt tehát a 3-1. A 4. percben járunk. Itt látható Dragomir kísérlete. Rajsz már érzi a veszélyt, és odaér a lábvédője. Dragomir György egyébként az új választott csapatkapitány, 4-szeres bajnok a Ferencváros csapatával. Ancsi László. Fodor. Hegyi. Majoros. Létszámfölényben egyelőre a védők, várnia kell a társakat. Mire érkezett volna Fodor, már nem volt Majorosnál a korong. Zalavári kioszt egy pofont a csel után. Gebei. Zalavári. Sándor Szilárd. Zalavári. Szép játék lett volna, nem sikerült befejezni az akciót. Cserélni akart a Ferencváros, ezért ütötte el a korongot Majoros. Túlütés következtében Buli az FTC Whirlpool kapuja előtt. Lvov Medvegyev, tehát az oroszok is most a jégen vannak. Szilasi, Rajz Attila. Bernei. A gólokról nem tehetett érzésem szerint. Most Szuna Gábor lövését fogta a kapus. Medvegyev. Ez nagy hiba. Hidasi indulhat. Svasznek. A Rajsz Tamás nem korcsolyázott ki, úgy vélte nem lenne szükséges. A Rajz Attila nem ér hozzá a koronghoz, Svasznek igen. Nem tudja megtartani most a játékszert, a pakkot a Ferencváros Whirlpool, és nem is tudnak helyzetet kialakítani a vendégek. Most viszont indulhat az Alba Volán Riceland. Svasznek. Ez most szép korong, Kis Gábor vétette el, pedig nem lett volna les. Bizonyára tudják, eltörölték a két vonalas lest, ezzel gyorsult a játék. Hidasi. És Svaszneknek kell fordulnia, nehogy elmenjen Szilasi. Hidasi. És les miatt megállítják a játékot a játékvezetők. 5 perc 42 másodperc telt el a második harmadból, továbbra is 3-1 az eredmény. Aki esetleg most kapcsolódna be, Kis Gábor góljával megszerezte a vezetést a Ferencváros. Itt látható közben egy nagy ütközés. Sommer volt az elkövető 13-assal. Szóval Kis vezető gólya után Palkovics egyenlített, majd Szilasi és Ocskai csatlakozott a gólütőkhöz. Kis Gábor fölemeli, és Rajsz Tamás közel került már a ferencvárosi csatára kapushoz, nem tudta elemelni mellette. Minden esetre Kis Gábor, mintha az édesapjának is külön bizonyítani szeretne. Még nem láttam ebben a szezonban ilyen aktívnak a ferencvárosiak 14-esét. Igaz, nem is volt ennyit a jégen még korábbi meccseken. Megint gólhelyzet, Kaszala és Palkovics. Palkovics szólója egyelőre. Bernei, gyönyörűen csinálta Palkovics Krisztián.
Kaszala. Nagy Zoltán. És nem sikerült beleszúrni, pedig így gólhelyzet alakulhatott volna ki. Kaszala harcol. Palkovics. Horváth Csaba. Csibi. Ocskai. Gól! Palkovics találatával 4-1. Ez már a második gólja a mai mérkőzésen Palkovics Krisztiánnak. Megint a félelmetes sor. Ocskai gólpasszából Palkovics. Perc, 1 másodperc telt el a második harmadból. Bernei itt már kiszolgáltatott helyzetben volt. És újabb gólhelyzet alakulhat ki akár. Zalavári nem tudta visszatenni, pedig óriási gólhelyzetben lett volna Sándor Szilárd. Majoros. Bernei. Sommer. Gólhelyzet megint, és ez is bent van. Ezt már beüti Sándor Szilárd, mert hogy most eljutott hozzá a korong. 5-1, 40 másodpercen belül 2 gólt üt az Alba Volár Iceland, ugyanazzal a csellel fekteti el a kapust, mint az imént Palkovics. Hát itt nagyon úgy tűnik, hogy eldőlt a meccs ezekkel a gólokkal végleg. Rajsz Tamás svéd. 5-1 tehát az eredmény az Alba Volár Iceland javára. Hidasi. Sándor volt játékos társai ellen, szerezte meg a gólt, és ezzel lett 5-1. 7-0-1-nél ütötte Palkovics, és 7-41-nél Sándor, tehát pontosan 40 másodperc telt el a negyedik fehérvári gól és az 5. között. Sándor Szilárd egyébként 1994-ben, 95-ben és 97-ben is bajnok volt a Ferencváros csapatával, tehát igencsak ismeri azokat, akiket most szomorúvá tett ezzel a találattal. Ocskai. Kangyal jön előre. Átlátható volt a megoldás. Kaszala gyönyörű csele, még ez is jó, nagy átadás, és nem tudta átvenni Dragomir. Nagy Zoltán, Rajsz Tamás. Kicsit hozzáért Dragomir, és láthattuk Kaszalát, aki nagyon ügyesen vitte be a harmadba a korongot. A ferencvárosiak maradnak, a fehérváriaknál új játékosok érkeztek a jégre. Salamon. Ancsi László. Zalavári. Dragomir. Ez most nagy szóló és les. A játékvezetők azért fújták le, mert Sommer
az ő megítélésük szerint. Előbb ért be a harmadba, mint a korong. Őszintén szólva sem a képen nem lehetett pontosan megítélni, semmit szabad szemmel, hiszen egészen a palánk közelében korcsolyázgatott a másik ferencvárosi játékos. A bírók viszont vonalban álltak, tehát abszolút higgyünk nekik. 9 perc, 18 másodperc telt el a második harmadból, 5-1-re vezet az Alba Volán Iceland. Medvegyev, Rajz Attila, Szilasi. Faragó gólhelyzetben alaposan mellé lövi. Medvegyev száguld. Bernei nem tud hozzáférni a koronghoz, hiszen az a kapu hátsó részéről pattan tovább. Majoros. Rajz Tamás, Majoros, és megint Rajz Tamás. Kisebb csetepaték ott a jégen, de hát ez belefér természetesen. És most rátenyerel a kapus, ne tovább, pihenjünk egy kicsit. Begyakorló mozdulatok még ilyenkor is, és Csibi a szokásos jégkorongos bíztatással. Tóthidasi Kis, tehát az egészen fiatalok a Ferencvárosban, Schwatznek és Cvitkovszki. Les ez is. Ocskai és Tóth a bulinál. Ocskai kaparja ki. Schwatznek. Falkovics. Cvikovszki ért oda előbb. Kangyal. Hidasi gólhelyzetben, és Kangyal javít. Rajz Tamásnak ezúttal tehát nem kellett közbeavatkoznia. Egyébként a bajnokságban 4 találkozón jutott eddig szerephez. A fiatal kapuvédő és 11 gólt kapott. De hát általában természetesen Marin az első számú kapus. Dragomir és Ancsin László. Sándor. A bajnokságban eddig 3 gólt ütött volt csapatának, most már a kupában is egyet. Sommer. Dragomir várja, hogy esetleg megkaphatná. Sommer vitte keresztbe, Dragomir, gólhelyzet, és becsúszik. Salamon góljával szépít a Ferencváros, 5-2 az eredmény. Becsúszik Rajz Tamás lábai között, 5-2 tehát. 52-es Salamon Jenő ütötte, a 22-es Dragomir György és a 6-os Kozala János átadásával. Salamon nem a góljairól híres egyébként, borzasztó kemény játékos. Az előző extraliga szezonban 152 perccel ő vezette a büntetési listát, de most gólt ütött. Egyébként augusztus elején fia született, és a kitűnő kapus Dominik Hasek, hát hogy mondjam, tiszteletére Dominiknak nevezték el a gyermeket. Most pedig nézzünk egy másik kapust, Berneit, aki véd. ...11 perc 48 másodperc telt el a második harmadból. Kicsit visszavett a tempóból az Alba Volán Iceland.
Medvegyev, neki nem szerepel a neve a hátán, hiszen idény közben igazolták. Rajz Attila. Hajdú. Bernei nem ért oda, Rajz Attila megelőzte, viszont mellé ment a korong. Kettő a kettő ellen, Palkovics. És gól! Itt már visszaértek a ferencvárosi védők, Palkovics még középre adta, és Rajz Attila góljával 6-2. Itt látható a mozzanat, Palkovicsi a legnagyobb érdem. No persze Rajzé is, aki beütötte. Potyognak tehát a gólok. 1 perc 8 másodperccel azután, hogy Salamon beütötte a második ferencvárosi találatot, megvan a 6. fehérvári gól. Hidasi és Rajz Tamás gyorsan kiteszi, hogy folyamatosabb legyen a játék. Ocskai. Palkovics ért hozzá a koronghoz, aki megítélésem szerint a mezőny legjobbja. Hidasi teszi vissza, és nincs bent. Rajz Tamás a képen, és kiállítás a fehérvári csapatnál. Kangyal. Akadályozásért küldi ki 2 percre Kangyal Balást, ami azt jelenti, hogy emberelőnyben a Ferencváros. Egy emberelőnyt kihagyott az FTC az első harmadban, most másodszor is próbálkozhatnak a zöldfehérek, és Dragomirék vannak bent a jégen. Nagy Zoltán, Salamon. Sommer most szorongatott helyzetben, Dragomir segít. Salamon. Nagy Zoltán. Egyelőre jól védekezik a fehérvári csapat, mindig odaér egy védő. Kaszala. Sommer. Dragomir elvéti. Sommer viszont még bent tarthatja, érkezik Salamon is, és most üti ki a fehérvári csapat, telnek a másodpercek. 14. perc végén járunk a második harmadban, 6-2-es fehérvári vezetésnél. Kaszala ügyesen teszi át, Salamon, mondjuk egy csatár ebből nyilvánvalóan kapura törhetett volna. Nagy Zoltán. Kaszala, Nagy Zoltán, Kaszala, Nagy Zoltán, és most lehet lőni, meg is tette Salamon. Rajz Attila, Nagy Zoltán, és cserélnek a fehérváriak. Medvegyev, Salamon még bent tartotta, viszont indulhat az Alba Volán Iceland. Rajz Attila, Szilasi, Bernei, szép jelenet volt. Cserét is kér Szilasi, lekorcsolyázik a pályáról, és még 13 másodperc van a ferencvárosiak emberelőnyéből. Nagyon úgy tűnik, hogy a második lehetőségüket is kihagyják. Ha csak Rajz Tamás keresi a korongot, faragó lőtt kapura. Most egészül ki a fehérvári csapat. Palkovics megint ellenállhatatlanul, és nem jött ott társ. Most van Énekesnél a korong. 7-essel tehát Énekes is pályára lépett.
Csibi. Kangyal. Ocskai. Túlütés, lehet cserélni nyugodtan. 4 perc, 1 másodperc van hátra a második harmadból, és ez a játékrész ugyanúgy 4 gólt hozott, mint az első. Sőt, még a megoszlás is ugyanaz. 3 fehérvári és 1 ferencvárosi gól, így jön össze a 6-2. Cvikovszki. Svasznek engedte, túlütés. Maradnak tóték a Ferencvárosban, és a fehérváriaknál sincs sorcsere most. Kapufa, és ez bent van. Megint szépít tehát a Ferencváros kis második gólja a találkozón. 6-3. Ferencváros csapatának gólját a 14-es számú Kis Gábor ötötte, 15-ös Milosi Gábor és a 16-os Tóth Imre átadásával. Hidasi még kapufát ütött, és a kipattanóból Kis Gábor ismét eredményesnek bizonyult. Ő tehát el tud számolni majd a teljesítményével, hiszen a 3 ferencvárosi találatból 2 az ő nevéhez fűződik. Gondolom majd megbeszélik édesapjával, az ellenfél edzőjével, Kis Tiborral a tapasztalatokat, ami biztos, hogy 6-3-ra vezet a Fehérvár. Perc, 45 másodperc telt el a második harmadból, és Medvegyev könyök használatért kiküldik Medvegyevet 2 percre, harmadszor is nekifuthat a Ferencváros. Tudnak-e gólt ütni ember előnyből, bocsánat. Nagy Zoltán. Túlságosan nem lazulhat el az Alba Volár Iceland. Nem is teszik. Palkovics átteszi, és ezúttal nem sikerült Csibinek lekezelni a korongot. Dragomir. Megint az első ferencvárosi sor van bent az emberelőnyös helyzetben. Kaszala, Nagy Zoltán. Kaszala, Nagy Zoltán. Kaszala lövő helyzetben, óriásit védett Rajsz Tamás. Kangyal nagyon okosan megjátsza, nem ütötte el vaktában. Indulhat a fehérvári csapat. Ocskai. Bernei. Direkt elállt az útból Salamon, nehogy takarja a kilátást. Salamon ügyessel elindul meg, kedvet kapott, és Rajsz Tamás. Nem adja föl a Ferencváros, és emiatt nem fullad teljes unalomba a mérkőzés. 6-3 az eredmény, 3 gólos különbség tehát, vezet az Alba Volár Iceland, de hajt az FTC. Cvikovszki.
egyébként december 4-én, pénteken a bajnokságban is találkozik a két csapat. Az 5. forduló utolsó körében, akkor a kis stadionban. Elmondta egyébként Milán Stás, hogy a bajnokságban is most talán jobban megy majd a csapatnak, hiszen amikor a kis stadionban fogadják az ellenfeleket, akkor jobban megy a játék. A fedett pályához szokott csapatok elég nehezen tudnak alkalmazkodni a körülményekhez. Most viszont fedett pályán vagyunk, és többek között ezért is vezethet az Alba Volán Riceland. És mivel kiegészült a fehérvári csapat, túlütés. Minden esetre harmadik ember előnyét sem tudta kihasználni a Ferencváros Whirlpool. Gebei. Megkezdődik a harmad utolsó perce. Hidasi. Medvegyev bevitte a sűrűjébe. Bernei. Hidasi adja vissza. Bernei ér hozzá. Szuna Gábor lőtt egyébként kapura, és azóta már a ferencvárosiaknál a